Halló! Szép délutánt! Talán már a végéhez is érkezünk a játéknak, ami nekem egy kicsit furcsa. Tehát, hogy mikor is múlt egy pénteken kezdtünk el vele játszani, vagy kezdtem el vele játszani, és már a végéhez is értünk. 22 fejezet. És úgy nem tudom, még úgy játszanék vele egy hetet legalább. Ugye? Na de, visszatérve. Ott hagytuk abba, hogy ugye megérkeztünk ide valahova. Nem tudom, de ez most nem tudom, hogy ez a szanatórium-e. De nem hiszem, hogy a szanatórium, de mindjárt kiderülne a tábláról. Ugye ide jöttünk Jutával. Kérjük, ne etessék a hattyúkat. Nem lehet elfordítani. Szóval ne etessétek a hattyúkat, szóval... Itt vagyunk, most itt vagyunk, ez a Mysterious Island, a szigeten. De szerintem ez nem a... Hát, hogy ki tudja. Na mindegy, szóval... valószínűleg ez már az... Valószínűleg ez már az utolsó fejezetek egyike. Hát ez valami... Középkori romoknak tűnnek, azt mondta. Az nem katedrális. Várjunk csak, hogy jön ez a sztorihoz. There's something sinister about all this. Have no fear, Kate Walker. The sun's setting, and you're all alone in an isolated and derelict place. Statistically speaking, it is highly improbable that you'll meet anybody, good or bad. Thank you, Oscar, but please do me a favor. Stop trying to reassure me, would you? As you wish, Kate Walker. Jó, ma próbál nyugtatni a hülye tényeivel, de amik nem olyan jók. Follow the path. Várjunk csak. Nincs mellé küldni. Tehát, hogy erről kéne valami borítóképet csinálni, nem? Valahogy így. Hihi. Most valamiért olyan hangulatomban vagyok, hogy nagy képmódban indítottam el a játékot. Tehát a Steamnek a kontrolleres irányítású felületén. Grim. Ez temető? Nem áll, kihalt meg. Nehogy, nem. Csak nem halt meg senki. Na, ki van itt? This place gives me the creeps. Kiráz a hideg. Looks like... A temető. Oh, jeez. Kápolnák. Vagy kápolnák. Hogy is hívják ezeket? Nem kápolna. Vagy lehet, hogy kápolna. What is it, Kate Walker? This place, it's a cemetery, Oscar. I think Dana's... Oh my God, she must have... Don't jump to hasty conclusions yet, Kate Walker. You should try and find that spot that Colonel Blake mentioned.
Section 08. Yes, Okay, let's go. Oh my god. 08. Is there anything that requires my assistance? I'm gonna need you to be my eyes, Oscar. Will do. Just call me whenever you need directions. Oké. Can you guide me, Oscar? I do the thinking, she does the walking. Find my section O. That's the one Kate Walker needs to reach. Oké. És mi egyáltalán hol vagyunk? I need help here. Let's see. Azon nem tudom, hogy hol vagyunk. Itt vagyunk? Na mindegy, induljunk el valamerre. A Ez itt? cemetery. Oh my god. Observe. Impossible to read. Nem tudjuk elolvasni. Section D. Section D. Akkor most kérünk. I need your eyes, Oscar. What would she do without me? Itt a D. Ez a D rész. Akkor valószínűleg itt vagyunk mi, nem? Akkor föl egyenesen. Tehát valószínűleg innen indulunk így. Föl egyenesen, és akkor ó. Nem? Jöttök, nem, akkor nem jó helyen vagyok. Lépcső volt lefelé. Oscar, I'm kind of lost here. All right then. Akkor itt voltunk, várjatok, így jöttünk, nem? És akkor itt jöttünk le, és akkor föl. Várjatok, ez egy nem jó hely. It needs a key. Kulcs kell Doesn't look hozzá. that strong, though. Na, ez akkor micsoda? Section G. G. I can't figure out where to go. All right. Nem, várjatok, akkor nem onnan jöttünk. Ha itt vagyunk, lejöttünk egy lépcsőn. Section O. That's the one Kate Walker needs to reach. Itt vagyunk a G-nél, a D-ről jöttünk, lejöttünk egy lépcsőn. Akkor lehet, hogy így föl. Lejöttünk egy lépcsőn. Section K. K, I need directions, Oscar. G, K, akkor valahol itt vagyunk. Vagy itt. Van egy lépcső föl. Ott nem tudunk fölmenni. Ez itt egy... Ezt hogy lehet elolvasni? Au. Impossible to get through here. Better find another way.
Tehát ott van egy lépcső, meg ott volt egy Can lépcső. you tell me where I am? Reporting for duty, once again. Két lépcső volt szembe. Aha, akkor valahol itt vagyunk. Két lépcső volt szembe. Itt ugye nem tudunk föl... Ott van. És ezt nem tudom, mi ez a pont. Ott vagyunk most. Aha. Két lépcső föl. Oscar? Just leave me a second. Aha, akkor itt jöttünk föl. Akkor itt vagyunk most. Most kell erre menni. Section O. That's it. Ez az. Donors. Kik azok a donorek? És miért kell megtalálni? Ki van Anna ott? Rose, 1938. Gone to a better place. Anna Oh no. Rose. Ó, az a... Nun an einem besseren Ort. Ó. Most nem született meg, vagy ahogy megszületett, meghalt? De akkor ez nem Dana. Hát mi történt? What happened? Dana's health had deteriorated at the sanatorium. Her coughing fits, the pregnancy, and all the stress about Leon being on the run out there in Baltayar. It was just too much for her to bear. The doctors had to put her to sleep before her delivery. There were complications, and when she woke up, Komplikációk voltak. her parents told her the terrible news. They had already buried the baby girl. Haladjunk How come sorba. the Brown Shadow didn't go after Dana? They controlled Ostertal back then, right? Oh, they would have eventually, believe me. And afterwards? És mi történt ezután? Dana became sterile because of the complications during childbirth. So she remained at the sanatorium a few months more. She was devastated, poor darling. That's how she survived the pogroms. Yes, but that didn't mean she was safe. Tehát túlélte a So what happened afterwards? Dana lost bombázást. everything. Her parents, her baby, Leon. I think she would have just given up if I hadn't been there that day. But I had to go to London. Back then, I used to get invited every year or so to all kinds of artistic Hát mondjuk events. tényleg I elég could szar then lehetett make neki, out my mindenkit reports to the elveszített. British Secret Service without arousing the Brown Shadow's suspicion. So I took Dana with me to save her from them. Mhm. Akció. Dana stayed in London for about 6 years. 6 évig I maradt found her a flat Londonban. and a position with my real employer, the Foreign Office.
ügynök She had lett. no family, no friends, and in a way she had no life. She spent every minute she had in the office fighting in her own way against those who took everything from her. Aha. Hát ügynök lett, és azzal She went foglalkozott, from one hogy promotion to another, hogy and soon she was among mindent those in megtegyen charge of azok coordinating all ellen, the akik elvettek resistance tőle fighter groups mindent. pertaining to the different occupied countries of Europe. London, Moszkva, Tokió, és hol van Budapest? All right, Turner. Focus. The Admiralty needs us to spot the enemy units on the map according to the reports they provided. Jézusom. Na nézzük. Azt mondja, hogy azt mondták, hogy 2 tankdivízió még mindig Belgiumban van. Jegyezzük meg, hogy egy másik tankdivízió a Le Havre-nél van. Ott van egy Le Havre. Ott van egy tank. Várjál, mit mondott? Ja, Belgium. Van tank. Tank. Azt mondja, report of agent BGB, missing censored and censored. Surface to air, tehát a felszínről a levegőben. Francia nyugati part szituáció, 2 szem. Mi az a szem? Ja, az a surface to air, tehát ez a föld levegő rakéta, gondolom. Batteries. Na, 2 szem van Dovernél. Tankdivízió elhagyta Cherbourgot to reach the sun near Brest. Tehát egy tankdivízió van Brest közelében. Nézzük először, Dovernél van 2 szem. Dovernél van szem. Hát, vagy nem tudom. Aztán mi volt ez? Hova? Towards Door-nál. Francia nyugati szituáció. Cherbourg to reach the Sam battery please. Tank division is leaving Cherbourg to reach the Sam battery needs. The Sam battery near 10 is still active. Cyannél is van egy. Na, ez most melyik? Ez Cyannél is, meg Priestnél is van egy, és lehet, hogy itt nincs is. És Cherbourg Leaving Cherbourg tankdivízió. Akkor itt van tankdivízió. Igen, következő. Norci, az északi tengernél van submarinek, igen. 2 of 3 submarine Celtic Sea have left for Cherbourg.
A Cherbourgnál maradt egy, hogy találkozzon a Brest közeli Submarinnál, tehát Brestnél Submarin is van. Basszus, most mi van? Celtic Sea. Várjunk, csak ez hogy nézett ki? Submarine still positioned in the North Sea. North Sea-nél is van. De hol? Talán itt. Akkor ezt vissza kéne rakni szemre. Meg szerintem Cherbourgot is vissza szemre. Na nézzük még egyszer, ez hogy van ez? Kettő a 3 submarin, tehát a tenger alatt járóból a Celtic Sea. A 2 a 3 submarinból a Kelta tengeren maradt, ha jól értelmezem. Jól értelmeztem? Valamit nagyon elcseszek szerintem. Jó, kezdjük előről szerintem. Belgiumban van 2 tankdivízió. Egy másik elhagyta Lavrit. Ez biztos jó. Vagy lehet, hogy... Na jó, szedjük ki az egészet. Na. 2 még. Konfirmálták, hogy 2 terület még pozícionál Belgiumba. Egy másik tankdivízió. Le Havre. Hát akkor ott van. Tank. Úgy. On mission cenzúrál cenzúr. Investigate enemy units movement. Francia nyugati part szituáció. 2 föld-levegő rakéta. Spotted towards Dover. Dover felé néz 2 nyugati. Jó, kezdjük ki az utolsó. A Cánnél aktív. Most ez a Cán, vagy ez a Cán? Az az. Sam near Brest és Caen. Így. És valami tankdivízió elhagyott valamit.
Leaving Cherbourg to reach the Sam battery near Brest. Akkor Cherbourg alá ide tankot kell rakni. Jó, akkor ez elvileg megvan. A északi tengeren. Kettő megy Cherbourghoz a 3-ból. Talán így. Ami a másik, a submarine left Cherbourg to meet with the one positioned near Brest in the North Atlantic. Aha, szóval az egyik innen elmegy, hogy találkozzon azzal, ami itt van. Erre hogy volt a szöveg? Hol találkoznak? Near Brest in North Atlantic. Akkor az itt van az egyik. Tehát, hogy így van. Valami nem jó. Akkor lehet, hogy ez nem itt van. Basszus, itt a North Sea. De az... Ó, egy van a North Sea-n. Bocsánat, egy van itt is. Egy van, és akkor... Lehet, hogy egy van ide is? Vagy... Az északi tengeren van egy. Kettő a 3 tengeralattjáróból, ami a kelta tengeren volt, elment Cherbourgig. Egyik belőle elment, hogy találkozzon egy másikkal, ami a Brest közelében van. Lehet, hogy ez nem itt van? Belgiumban 2 van, 2 tank. Lehet, hogy ez a tank, ez nem itt van, hanem itt. Az bonyi.
Ez nem ír ide semmit. Ennek itt kell lennie. Le Havre-nél van egy tank. Gondolom oda kell pozícionálni. Akkor lehet, hogy Dovernél van még egy Szociál. Igen, egyedül ez a izé, ebben nem vagyok biztos, hogy ezek most hol vannak. Az északi tengeren van egy, az jó. 2 a 3 tenger alatt járóból elhagyta Csírburgot, akkor lehet, hogy itt van. Csírburg felé. Nem tudom máshová rakni. Tehát itt van egy. Az ott 2. Belgiumban nincs több tank, tehát biztos, hogy jó helyen vannak. Azt nem tudom, hogy... Lehet, hogy ez a tank, ez tényleg nem itt van, hanem itt. Nem. Ó, várjatok, lehet, hogy nem. A tank az itt van. Itt nem tank van. Itt se ez van, hanem itt egy szem van. Meg itt is egy szem van, nem? Na ide ezt megnézem, hogy azt hogy írják, illetve hogy értik ezt pontosan. Kinyitnád? A spotted towards, az pontosan mit jelent? Jézusom. Dover felé észlelték, azt mondja. A fordító. De hogy 2? De 2-t nem tudok oda rakni. Csak 1-et tudok. Looks like I made a mistake on the map. De itt legalább valami volt. Akkor lehet, hogy ezt szedjük le is. Azt mondja 2.
Looks like I made a mistake on the map. Igen, de mit? Lehet, hogy ez tényleg nem itt van, nem ez itt lesz. Nem? Looks like I made a mistake on the map. Már közel vagyok a megoldáshoz, csak nem tudom, hogy értik ezt pontosan. I should check the reports. I think I've made mistakes on the map. Na, azt jelenti, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nem, ez nem itt van. Looks like I made a mistake on the map. Valamit elrontunk a mappon. Looks like I've pinned too many units on the map. I should check the reports. I think I've made mistakes on the map. Túl sok van most a izén, a térképen. Looks like I've pinned too many units on the map. I should read the reports again. I should check the reports. I think I've made mistakes on the map. I should check the reports. I think I've made mistakes on the map. Nem, itt tank. Nem is I tank should check volt. the reports. Sam? I should check the reports. I think I've made mistakes on the map. Looks like I've pinned too many. I should check the reports. Looks like I made a mistake on the map. Na nézzük, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14-et kell fölrakni. 2 tankdivízióval a Belgium. Ez jó. Egy másik tankdivízió Le Havre-n. Igen. Ez megvan. Francia nyugati part szituáció. Ez nyugati part szituáció, vágjátok. Tank division is leaving Cherbourg to reach the Somme. Ez is jó helyen van. Na jó estét, jó estét. Mi újság? Caennél a szem még aktív. Az valószínűleg ott van. Minden rendben, az a lényeg. Éppen taktikai kódokat próbálok megfejteni. Ezzel vagyok a legnagyobb bajban. Azt írja, hogy egy tenger alatt járó az északi tengeren van. Az ott van. Az megvan. 2 a 3 tenger alatt járóból, ami a Kelta tengeren volt.
Tehát a Kelta tengeren lévő 3 tengeralattjáróból 2 elment Cherbourgba. Itt van az egyik Cherbourgba, ez mögött a másik. A Kelta tengeren van 3, tehát ott van 1. Cirtergengőről nem beszél. Aztán... Ez nem az. A másik papír. Tehát egy tengeralattjáró elhagyta Cherbourgot, hogy találkozzon egy másikkal, ami Breeze közelében van a Nord-Atlanti óceánon. Akkor az ott van, és ezek szerint az jó helyen van. Akkor valami más csesztem el. A tankok jó helyen vannak. Akkor egyedül ez az, ami nem stimmel. 2 földlevegő rakéta, vagy lövő, nem tudom mi, kiszúrták Dover felé. De várjunk. De ez úgy kezdődik, hogy a francia nyugati parti szituáció. Szóval akkor ez itt nincs. Szedjük le. Mondjuk ezt is szedjük le. Várjuk, ez itt túl kevés akkor. Mert hogy a 2-t kell még kirakni. Ha 2-t kirakok, akkor azt írja, hogy valamit elcsesztünk, tehát 2-vel kell több. Mi van, ha ide rakom? Sam. I should check the reports. Nem. I think I've made mistakes on the map. Dover felé van 2. Itt van too many. Looks like I've pinned you. Jó, de ezt leszedjük, ezt a 2. Dover felé van 2, akkor lehet, hogy ezt visszarakjuk ide. Looks like I made a mistake on the map. Vagy nem. Lehet, hogy ide kell még egy tengeralattjáró. That's it, Basszus. I guess. Megvan. Junta. Nagy nehezen megfejtettük azt a You can rossz use my cizét. real name here, you know. Sorry, but I just can't get used to it. For me, you'll always be Ginger Junta. Charming. I'm sure I have Lenny to thank for that, hmm? You were always too soft on that little brat. Jaj. Most lemaradtam. Oh, give her a break. What are you doing here? I'm so glad to see you. Only doing my duty, Dana darling. A gallery invited me for a conference, so I jumped at the occasion to report back to our superiors. But it might be the last time for a while, I'm afraid. It's getting very hard to leave the occupied territories, even for a famous so-called pro-brown shadow artist like me. Anyway, how have you been since my last visit? Mondd el az igazat. Well, with Leon being missing and probably lying dead somewhere in Baltayar for the past 7 years, and what happened to my parents, you know how I feel. But it's all beginning to feel like a dream, Junta. A distant dream. Especially her. And I don't want Kezdünk it to, felejteni. you know, I don't want her, my sweet Anna, to just fade away.
I'm sorry, Yunta, but could we please change the subject? Of course, darling. What is it? More work for you, actually. Na, hozott egy kis munkát. The Allies need someone for an operation with the Resistance in occupied territory, and they think it should be you. But truth be told, Dana, I'm not sure that's such a good idea. Why not? I did volunteer for field operations. They've trained me a lot for that. I know, Dana, but this operation will happen in Ostertal, right next to Wagen, actually. I see. Hazai küldetést you don't need hozott to answer me nekünk. this minute. And no one would blame you if you declined the mission. We all know you don't only have happy memories of Wagen. You still have time to think it over. But before you give your final answer, they need you to identify the resistance group that will execute the operation. It's all explained here. And of course it's all top secret stuff. So you must cross-reference the documents right here in this room. You'll have to use that thing over there. But I don't know how to use it. I'm sure that's easy for you. You have such a clever mind, my little virtuoso. Micsoda? I'll see you later. Na, erre kíváncsi vagyok, Let's hogy get mit kell. cracking then. Valami szuper titkos dokumentum, amit meg kell fejteni, hogy micsoda? Agent Roze. Agent Dana Roze. 44. április 4-e. Igen. Ha elfogadja a küldetést, hogy is van a Mission Impossible-ban mindig. Amennyiben elfogadja a küldetést. Wagen közelében dobják ki, hát gondolom nem repülőből. Aha, szóval ez a kis szerkezet segít nekünk bármilyen dokumentumban. De mi a szar ez? Gőzgépnek tűnik inkább. Compressed air. I think I need to get the mixture right, paying close attention to the rarefied air. That must be for mixing the correct proportions of rarefied air in the system with the compressed air. Aha, össze kell hangolni a kettőt szerintem. Hogy ezt lehet, hogy a zöld sávba kell. Hát és ez most... Magam sem értem, mit csinálok, de valamit csinálunk. Jó, az megvan. Prepare the mission. Ez a túloldalt van. Várjunk csak, várjunk. Ó, mik ezek itt? Mik ezek?
The most widely used Allied single-seat fighter plane. I probably owe it my life, like all of us here. Ez csak egy repülőgép izé. Ja, ez az a dokumentum, amit kaptunk. Az ügy... With snowed under, the paperwork is piling up, and problems with it. Annyira titkos az ügy, hogy nem mehetünk ki addig a szobából, amíg nem döntünk. The whole wide world at war, and for the second time in barely a generation. Mennyi az idő? 18-21. Egyik se jár jól. Na jó. Mit kell ezzel csinálni? Azt mondja, hogy... Szövetséges. Influencer. De ezek micsoda? Topic. Téma. Ország. Resistance. Nem. Troops. Hospital Resistance Network. USA. Lengyelország. Spanyol. USSR. Osterhal. Az kell nekem. Right. Let's see. Oké. Ez mondjuk egyszerű volt. Na. Identify resident megfordult. Ott van. Edelweiss is Highline Painter. Edelweiss? Az ő. A coincidence. It must be a coincidence. The network leader's alias. Ő volt a vezető. Az ellenállás vezetője, Leon. Don't call me that, you know I don't like it. It's true though. That's exactly what you are, my pretty Edelweiss. Jó. Ha más nevet adunk neki annó, akkor itt más név szerepel? He's alive. He's alive. He's alive. I need to... Oh, good grief. But how did he... Yunta! Yunta! Ezzel még mindig nem derült ki, hogy mi a franc van velük, de valószínűleg életben lesznek, és ott lesznek valahol Wagenheimban, vagy Wagenheimban. So Leon made it from Baltayar. But how? I have no idea, miss. All I know is that he survived for almost a year in the mountains before coming back to Ostertal to set up the Edelweiss resistance group. Edelweiss Which made Dad accept the Resistance mission you Group. told her about back then, right? Ezt Of kiírni a course, he was fejem. given extra training and was dropped near Wagen the following summer to carry it out. Még így is, de nem baj. We'd better get going. It looks like the storm is coming. Bezony, jön a You vihar. go first. I'll meet you at the tram station in a minute. Of course. Take all the time you need.
Meg kell találnunk azt a... Donnereknek a sírkövét? Vagy mi volt ez? Egy perc és megyek. Ez... Basszus! Nem ezt a képet akartam. Menj vissza! Erre. Ez. Mondjuk ez is jó. Nincs senki mögöttünk? Jobban. Donnerszeket meg kell találni. Mellékküldetés, úgyhogy arra nem tudok lemenni. Erre nem tudunk bemenni. A dead end. I'll have to go back. Hol vannak Donnerszék? Szerintem itt fel. Nem. Ott van read. I recognize some of the names here. Pretty interesting. But I should get back to what I was doing. Adományozók. Lenny Renner, ott van. Ugye Lenny Renner Juntának volt az álneve. Magdalena Neumann. Valaki volt Magdalena, de a Neumann nem ismerős, Julian Sanna. És Adam Zimmer is ismerős. Zimmer is volt a játékban. Szóval megvan. Hogy is jöttünk az erre? Itt le. Itt elmentünk erre. Itt erre. It needs a key. But it doesn't look that strong, though. Ezt ki lehetne nyitni valamivel? Mi van ott bent? The Undertakers must store their tools in it. Ez mire való? Érdekelne, hogy azzal mit lehet csinálni. Impossible to get through here. Better find another way. Kérdés ez, hogy az mi van akkor, ha azt kinyitom? Az mi az? Impossible to get through. I'll have to find a way to go around it. Ó. Ja, akkor lehet, hogy most kell kinyitni. What the heck?
What is it, Kate Walker? The gates, they just closed. Oh, there must be a mechanism to open them somewhere. There always is, Kate Walker. Ki kell nyitni valahogy az ajtót. Closing time, huh? And what am I supposed to do now? Sleep in a vault until morning? Na jó. Akkor... Gyere hozzám. So, the bag, again. I know, Oscar. I know. Obviously, you do not, Kate Walker. Az mi az? Jó, ott nem tudok átmenni, ott csak annyi. Bezártak a temetőbe. A dead end. I'll have to go back. Zsákutca. Akkor ez nem. Itt most megint feljutunk a donéterek. Van itt valami. It seems so old. This place must be centuries old. Több százados. Öreg. Oda néz. Na basszus. Na megvan. Hozz ki nekem azt a kalapácsot. Vagy mi az? Csákány? Can you bring that pickaxe closer, Oscar? Of course, Kate Walker. Hopp. Hopp. Közi. És mi van, csákánnyal kinyitjuk a izét? Hát nem. Mit csinálunk csákánnyal? Leszedjük az izéről a izét. Menjél le. Valahol itt volt az a... Ott van. A break. Mehet. Erős egy lakat ez. Van ott egy pótkulcs? Aha. Looks like it's compatible with a bigger mechanism. Egy nagyobb géppel kompatibilis, azt mondja. De hogy jutunk hozzá a gépezethez? Itt már nem tudok semmit nézni. Jó. Hol is volt a gépezet? Fönt? Menjünk föl. Erre van a kijárat. Closing time, huh? And what am I supposed to do now? Sleep in this mechanism. It seems connected to the gates, but I can't reach it from here. Ó, a teljesítményt értél el. Várjatok, hát onnan. Akkor innen. Ajkét, ne szarakodj. Várjatok.
Erre hátra. Itt van. Tekerj, tekerj. Easy. Ezzel a vízes padlóval meg tudnak venni engem. Tök jól néz ki. Ja, nem arra. Erre. Look. Grim. Ezt már láttuk. És most merre van a villamos? You Megint seem aludtam. disappointed, Kate Walker. About what? Well, correct me if I am wrong, but the fact that Diana Rose lost her baby and became sterile disproves your hypothesis that there can be a family link between you, doesn't it? You're not wrong, Oscar, but I'm just stupidly over-optimistic. I wish I were like you. And not Igen, controlled ezzel, by stupid hogy emotions. Dana elvesztette a gyermekét, I és guess? úgynevezett Sorry, Oscar. steril That lett, didn't come out so well. ezáltal megszűnt logikailag mindenfajta kapcsolat köztünk és közte. Tehát nem lehet családi kapcsolat. És ez egy kicsit elszomorító. Így van. Tök jól néz ki. Lehet, hogy ez is jó lenne. Megjöttem. Are you all right, Miss Walker? This must have been quite a shock for you, wasn't it? Annyira nem. Let's take the tram back to the guest house, Miss Ó, Walker. kösz. Hol vagyunk? Dana Old House, Guest House. A többihez nem is tudunk menni. Upsetting Discovery. Na de most mi van? Most a sztori szempontjából mi derült ki? Nézzük csak. Hát, hogy valószínűleg életben vannak. Illetve, hogy Dana valószínűleg visszajött ide Vakheimbe, ugye a küldetésére. Valószínűleg összetalálkozott Leonnal. Szóval még itt is lehetnek. Valahol. What about that mission Dana led with Leon's resistance network? It didn't turn out well, Miss Walker. Actually, that's the reason I left London to be here. Oh? Yes, just a second, Miss Walker. Where did I put it? What with this blasted storm? It's all over the papers. Here, have a look for yourself. Storm. Excavation work at Devil's Pass has been interrupted. An unexpected storm has obliged the Council to remove the bodies trapped in the ice since the Second World War.
and to move them to the Silberspiegel refuge. Micsoda? Those frozen bodies near the refuge. I heard about them just yesterday. Do you mean... There has been no formal identification yet, Miss Walker. But it's plausible that... That Leon, at least, is among those bodies, yes. Ők voltak ott benne az izébe? What happened to Leon? According to the testimonies I've obtained, Leon was killed on that mission the Foreign Office tasked Dana to lead. An avalanche, apparently. I am one of the few people still alive to be able to identify him, which is why I'm here. If it weren't for this bloody storm, it would have been done today. Neki kellene azonosítani őket? Do you think Dana could be among the bodies? I suppose it would be logical. It would explain why I never saw or heard of her again after the mission. Yet according szóval to some ő nem hallott witnesses, róluk a Dana küldetés survived the war után. and indeed helped resistance fighters from Wagen until the liberation. But if those testimonies were true, then Dana vanished after the war. És a többiek? A többi test. What about the other bodies? According to the medical examiner's office, in all, 3 bodies have been extracted from the ice. The one presumed to be Leon, and 2 others, a man and a woman not yet identified. Egy nő és egy férfit még nem azonosítottak. I see. Ez... Szerintem nem ők voltak azok akkor is. Szerintem csak Try to beállították. stay positive, Miss Walker. Only a visual identification will allow us to be certain. We can go as soon as this storm's over, probably tomorrow or the day after. Right. Közben szól a vihar. Nem tudunk nyomozni. Mi történt? Megálltunk? Végállomás? Miss Walker, we've arrived. Ja. But you're not coming, are you? Well, Miss Walker, you might not be related to Dana, but you bloody well certainly remind me of her. Mi nem megyünk vissza a vendégházba. Ha nem fölmegyünk. Fölmegyünk vissza szerintem a izébe. Itt volt egy mumus ember. Emlékeztek? Az vagy Dana, vagy Leon. Vagy csak Dana. Figyeljétek meg. Most megmondom. So, instead of waiting for the storm to pass and for the official identification of the bodies, I might add, that were trapped in the ice for 6 decades, you, and by extension me, are going to climb up the mountain so you can identify them yourself. I know, Oscar, I know. Így van. But I've just got to be Megnézzük sure. őket, hogy Because ők one of azok-e. those bodies turns out to be Dana. We'll have no more trains to chase?
Izgalmas. Lehet, hogy kéne hozni egy kávét, nem? De. Silberspiegel Review. Jaj, néztem, hogy lett ilyen nagy hajunk. Ez csak egy kapucni. Kapuc. Find the frozen. Mi volt ez? Inspect the common room. Na. Hozok kafét, mindjárt jövök.